Kiemelkedő eredményeket ért el Tolna vármegyében a 2016-ban indult foglalkoztatási paktum, melynek célja elsősorban a munkanélküliség csökkentése. A program bár tavaly véget ért, a koronavírus járvány és az orosz-ukrán háború okozta gazdasági károk enyhítése érdekében a kormány 240 millió forintos forrás emelést biztosított a projekthez. Így 2023-ban újra pályázhatnak a vállalkozások, önkormányzatok különböző támogatásokra. Ilyenek a lehetőséggel a kormány adta támogatást figyelembe véve próbálják tevékenységüket javítani. Tulajdonképpen ennek technikai lebonyolítását röviden mondva a kormány a foglalkoztatási főosztályának járási kirendeltségei végzik. Mi ennek a szervezésében és a kapcsolattartásban veszünk részt, ahogyan korábban is az elmúlt 5 év folyamán a megye vállalkozásaival, és próbáljuk rávenni őket, segíteni őket, hogy éljenek ezzel a lehetőséggel. A támogatás június 1-jéig kérhető, amit legfeljebb 6 hónapig vehetnek igénybe a cégek. A programban 70, illetve 100%-os bér és bérköltség támogatást igényelhetnek azok a munkáltatók, melyek a pályázatban meghatározott feltételekkel regisztrált álláskeresőt alkalmaznak. Emellett, aki már legalább 1 hónapja munkanélküli, a vállalkozása elindításához fél éven át 200 000 forintot meghaladó támogatást. 6 hónapon keresztül utólagos elszámolással, tehát minden hónapban az eltelt hónap után megkaphatja a minimálbér összegét, vagyis a 232 000 forintot. Ez több mint 1 200 000 forintos támogatást jelent, és a vállalkozást 6 hónapig köteles fenntartani. Minden hónapban egy egyszerű beszámolót kell leadni a foglalkozásra. Fontos tehát, hogy a cégek legkésőbb június 1-jéig vehetik igénybe a támogatást, aminek maximális összege meghaladhatja az 1,7 millió forintot. A pályázattal kapcsolatos részletes információkért a Tolna vármegyei kormányhivatal járási szerveinek foglalkoztatási osztályait kereshetik fel.